Sziasztok srácok, ebben a videóban meg akarom mutatni nektek a Forsaken-t is, hogy honnan kezdjétek el a játékot. Megmutatom mindegyik survivalnek és mindegyik killernek az ability-ét. Egy killernek nem tudom megmutatni az ability-ét, mivel nincs meg az a Nosferatu, az legújabb killer. Ezt nem tudom nektek megmutatni, de hát nézzétek róla a videót, nekem nincs meg, és épp arra gyűjtök. De első, amit meg akarok nézni, hogy mit tudok venni ebből 315 szukárzból, mert hát igen. Írjátok le kommentbe, hogy jó az új skinem, szerintem tökéletesen néz ki. De, és itt ez a vámpír, ami nekem nincs. Nem könnyű játék, az a lényeg, hogy jól kell gyújkolni. Az első dolog, amit megmutatok nektek, nagyon fontos, ne így legyetek a játékba, ne így menjetek, mert nem tudtok dzsúkolni. Forduljatok meg, és nyomjátok az S betűt, és így sokkal jobban látok, sokkal jobban. Tehát itt a killer, és így sokkal jobban látjátok, hogy ő mit csinál. Tehát, hogyha rányomja a Q betűt, vagy ilyenek, akkor te látod, hogy nyomodja, és hogy azt csinál, és akkor tudod, és akkor ki tudod dzsúkolni. Így a legkönnyebb, ez egy technika. És ezeket ne nézzétek, ezek a VIP, mert privát szerverben vagyok, ezek a skinek. Na. A Slasher van, ami normális és privát szerverben, a Cool Kid, a John Doe, Noli, egyszer egy is Sixer, ami úgy hívjuk, Guest 660. Az első, amit megmutatok nektek, az a Elliot. Elliottal vagy Shedled Sky-jal érdemes, amikor elkezdtek játszani lenni, mert ez a kettő jó karakter. A Noob annyira nem annyira jó karakter, tehát csak Ghostburger ugyanúgy látod, nehéz karakter. Szóval vagy az Elliot, vagy a Shedled Sky, az is nagyon jó. Az Elliot, ez egy olyan, hogy megvan így, és benyomom, hogy Survivor legyek. És itt az Elliot. Az Elliotnak olyan ability-je van, amit hát nehéz használni, de nem tudom nektek használni. Hogy például láttuk egy embert, aki utána megy a killer. Próbáljátok meg, a bal kezetekben látjátok a kezet? Itt ez a kéz. Ez a kéz, tehát amerre néz a kéz, arra fog eldobni, most arra akarom. És arra ment. Most itt a gyerek, arra akarom. Így, látjátok? Tehát nem a shift-lock, így nem lehet, tehát így oda megy és elpattan rossz. Tehát itt a íz, és ezt meg kell tanulni, hogy ezt így lehet. Tehát hogyha bajban van a íz, akkor gyorsan is így kell. És így neki pattan, és így megeszi, és így kap healt. És hogyha megette a pizzát, akkor kiállokkoltuk egy olyat, hogy Rush Hour, és ezzel fel tudtuk így gyorsulni, ilyen nagyon gyorsan tudtak menni, és ez így nice. Szóval, ja. És igen. A következő killer az a Shedled Sky, amit meg akarok nektek mutatni. Ez a kettő ingyenes amúgy. Tehát ez a három itt ingyenes Survivor, és ez is ingyenes, ez a Slasher. Ami régen ugyebár Jason volt, csak azért lett Slasher, mert copyrightos, de amúgy ez Jason, csak tehát copyrightos is azért így néz ki, de igen, ez Jason. Szóval itt a Shedled Sky, nekem így néz ki, nektek nem így fog, mert én skinet vettem rá. Na. Szóval jön a killer. Ennek az ability-je, hogy tudsz így slashelni, és ez ilyen nagyon jó, hogy tudsz így slashelni, mert le tudod stunnolni, megáll a killer, és mész. Ezt úgy kéne használni, hogy van egy olyan, hogy mentek így hátrésztek, megnyomjátok a shift-lockot, és így kell csinálni. Ezt, tehát jön a killer, hogy eljátszhatok, hogy slowness kaptok, vagy ilyenek, megfordultok, és így neki fogtok menni. Ezt úgy kell csinálni, hogy megnyomjátok a így hátrafelé, megnyomjátok a Ctrl-t, és a Q betűt megnyomjátok, és meg tudjátok slashelni. A következő az a Gwest 1337, ez egy elég nehéz Survivor. Ezt elsőre, amikor használjátok, tudom, hogy nehéz lesz, és így nem tudjátok használni konkrétan, de én megmutatom, hogyan kell. Tehát ezt úgy kell használni, hogy... Na értitek? Szóval, ezt úgy kell használni, hogy amikor futtok, na értitek? Akkor így mentek, és jön utánatok a killer. Lehet átcseszni őket, hogy megfogjátok, ilyeneket csináltok, vagy csináljátok azt, hogy megfogjátok, jön utánatok a killer, megfordultok és így, és leblokkoltok, mert hogyha leblokkolsz, akkor kapni fogsz egy R betűt, és ezt azért, hogyha leblokkol, és azonnal megnyomod az R betűt, csak nekem nincs is leeste videó. Hát most így megmutatom nektek így, tehát jön a killer, meg ilyeneket csináltak, hogy megfordultok, pedig nem, és akkor megfordultok ténylegesen, és R betű is rányomjátok, és így lehet tökéletesen. Vagy vannak ilyen free punchok, free blokkok, amiket meg lehet csinálni, például, hogyha dashelnek rád, akkor nyom be a Q betűt, meg ilyenek, tehát ilyenek vannak. Two time. A two time
Az egy nagyon jó, én ezt nagyon sokat szoktam használni. Vigyázzatok, ez is egy nehéz survival. Ennek az a lényege, hogy amikor így vagytok, tehát amikor backstabeltek, tehát amikor hátba szúrjátok, megint nem tudok semmi. Ki akarok menni, tehát amikor hátba szúrjátok, akkor megállítja és leesik a földre. Mindig, amikor ezzel vagytok, akkor mindig nyomjátok be először az R betűt, és tegyétek le egy helyre. Ez nagyon fontos, ez az első, mikor two-time-mal vagytok, az R betűt letenni. Mikor letettétek, hogyha kétszer a hátát megszúrod, akkor kettőször kell, csak tehát hogyha hátad megszúrod, akkor már csak kettőször kell megszúrnod, ha elől, akkor négyszer, azt hiszem. És ez úgy van, hogy például, hogyha lesz egy ilyen csík itt nektek, hogyha megszúrjátok. Ha felmegy maxra, és ilyen lila lesz az egész, akkor és ilyen koponya, akkor az azt jelenti, hogy ha meghaltok, akkor ide fogtok spannolni, ahova letettétek a rituálét, oda fogjátok, és az R betűt oda fogtok spannolni, és hogyha meghaltok, akkor oda spannoltok, és 40 HP-tok lesz még, és még tudtok élni. Szóval nice ez a karakter is. Pam, param. Szóval a killerekre az összes, ugyanúgy ne vigyétek le a staminátokat, mert nagyon rossz, tehát hogy ugyanúgy rossz lesz, nem lesz jó. Első dolog, amit csináltok. Ha odaálltok egy quest elé, akkor várjátok meg, még blokkol. Ez azért jó, mert beblokkol, elrontja a blokkát, akkor ő kap lassúságot. És így meg tudjátok csinálni, megfogjátok, ráművetek ebetűt, meg ilyenek. Tehát, hogy így, ebetű, meg ilyenek. Tehát, ha vannak ilyen kombók, itt nem érdemes kombókat használni, csak ütögetni kell őket, az biztos. A quest elé mindig álljatok meg, de hogyha más, tehát hogyha nem quest, akkor nyugodtan szétüthetjétek így, de igen. Szóval, és még egy dolog, ne így üssetek embereket, mert így, ezt megöltem, nem így. Így üssetek, mert így sokkal jobb. Mert így, tehát így nem tudnak így zsúkolni téged, tehát hiába néznek így hátra, és ennyi, meg is halt az bot. Tehát, hogy így kell, és így. De köszönöm szépen, megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, akkor lájkját és iratkozzatok fel. Igen, így kell játszani, így a jó. Köszönöm, megnéztétek, sziasztok!